És hát ezt szeretnék úgy elérni, hogy nem pirulákat szednek be, hanem hát mondjuk például a paleolit táplálkozással. A paleolit táplálkozás, vagyis az evolúciós étrend gyökeresen megváltoztathatja az önök életét, hiszen az inzulin óta a diabetológia legnagyobb lehetősége a gyógyításra. Ma van egyébként a diabétesz világnapja, és tudjuk, hogy a világban 250 millió cukorbeteg él, és a cukorbetegek száma évente 7 millióval emelkedik, tehát ez egy nagyon-nagyon jelentős szám. Az úgynevezett paleolit étrend a kőkori ember táplálkozását ajánlja a 21. században is, vagyis az irányzatnak a képviselői arra buzdítanak, hogy tartózkodjunk a tejtől, a gabonaféléktől, és együnk ehelyett inkább sok húst, zöldséget, gyümölcsöt és csonthéjas magvakat. A tudósok azt mondják, hogy mind a túlsúlyért, a civilizációs betegségekért, az allergiáért, a rákért, a szívbetegségekért tulajdonképpen a finomított élelmiszerek a felelősek, tehát nem mindegy, hogy mit eszünk. A paleolit táplálkozásra való átállással pedig nem csak a túlsúlytól szabadulhatunk meg, hanem hát egészségesek lehetünk és meghosszabbíthatjuk az életünket is. Ahogy azt már előre jeleztük, ma este 2 előadást hallgathatnak meg. Köszöntöm is körünkben 2 előadónkat, Klemenz Zsófia neurobiológust, agykutatót, illetve dr. Tóth Csabát, a Magyar Evolúciós Orvostudományi Társaság elnökét, táplálkozás tudományi szakértőt, házi orvost. A ma esti előadásaink tudományosak és populárisak is egyben, tehát a 2 előadás tulajdonképpen kiegészíti majd egymást. Reméljük, hogy mindenki számára világos lesz, és hát amennyiben nem, akkor természetesen a 2 előadás után kérdésekkel is fordulhatnak az előadókhoz. Mielőtt viszont kezdődne az előadás, egy játékra invitáljuk Önöket, ahogy itt láthatják a színpadon. 3 pingpong labda van az üvegben, és hát erre vonatkozik 2 kérdés, és szavazni lehet majd róla, de a szavazásról dr. Tatai Szabó Miklós mond majd el Önöknek többet. Sok szeretettel köszöntöm Önöket. A mai este többször lesz mód arra, hogy Önök szavazzanak. Jó hír az, hogy nem politikusokra és pártokra kell szavazni, hanem az előadók által feltett kérdésekre. Nagyon egyszerű a szavazás módja, a kis kiosztott kütyükkel lehet szavazni, az A gomb megnyomása az igen, a B az a nemet jelenti, és akkor, amikor én mondom, hogy tessék szavazni, akkor onnan 30 másodpercük áll rendelkezésre, hogy a választott gombot megnyomják, utána én mindjárt, mivel a számítógép ezt kiértékeli, az előadónak meg tudom mondani az eredményt, hogy hányan válaszoltak igent, hányan nemet. Amit kérek, hogy a végén ezeket legyenek szívesek a kijáratnál leadni, mert kincstári tulajdon és el kell vele számolnom, és mobiltelefonálásra egyáltalán nem alkalmas. Köszönöm szépen! Tehát akkor most már közelebbi információkat is tudnak a szavazásról, és 2 kérdés lesz, ahogy ezt már előrevetítettem. Az egyik, vagyis hát először tulajdonképpen elmondanám, hogy mire is kell szavazni. Tehát a 3 pingponglabdát ebből az üvegből úgy kell kivenni, hogy az üvegbe nem nyúlhatunk bele. Az első kérdés, hogy ki tudja a megoldást. Tessék, akkor már is lehet. Nyomni kell gombot, hogy ki gondolja, hogy tudja a megoldást. 30 másodperc áll egyébként a rendelkezésükre. Egyen nyomta. Még egyszer kérdezzük meg, nem mindenki tudja. Miről van szó? Hát egy nem válasz jött csak. Rossz? Akkor nem működnek? Átpetszettek nyomni? Igen. Na, akkor még egyszer megpróbáljuk, jó?
második kérdéssel, jó? Jó, akkor a második kérdést mondanám. Van-e egyáltalán megoldás? Tehát ki lehet-e venni úgy a pingpong labdákat az üvegből, hogy közben nem nyúlunk bele az üvegbe? Van-e tehát erre egyáltalán megoldás? Tessék. Nem kell elmondani a megoldást, hanem szavazni kell. Igennel vagy nemmel. Most már jobban, a 4-en szavaztak. Én beszavaztam. Öten. Alakul. Buzdítjuk a többieket és szavazzanak. Jó. Igen. Hát 8 A megoldás, tehát 8 igen válasz érkezett. Na most akkor azért én hadd kérdem meg mindenkit, hogy nyomja meg az A gombot egy pillanat erejéig, jó? Hogy lássuk itt, hogy mi jön be. Ha valakinek a kis készülékén egy kis műanyag lap jön ki a hátulján, azt tessék nyugodtan kihúzni, mert lehet, hogy amiatt nem működik, mert akkor nem volt még belőle. 11 válasz jött csak be, sajnos. Jó, akkor mi gondolkodunk, hogy hova rakjuk a szenzort, menjünk tovább. Köszönöm szépen. Így van, és hát akkor erre a játékra viszont későbbiekben még visszatérünk, hiszen dr. Tóth Csaba előadásában is erről majd szó lesz. De most akkor elsőként felkérném Klemenc Zsófiát, hogy tartsa meg előadását a 2-es típusú cukorbetegségről. A doktornő előadásában egyébként összehasonlítja a paleolit étrendet az Amerikai Diabétesz Társaság hivatalos étrendjével. Üdvözlöm a hallgatóságot, és nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttek. Egy vizsgálatot fogok bemutatni, ami Linda Frazetto nevéhez kötődik, akinek a képe itt látható. Ő végezte el ezt a vizsgálatot, és az ő előadását mutatom be. Róla azt kell tudni, hogy a San Franciscói Egyetemnek a belgyógyásza, a BSE specialistája, klinikai kutató, többek között a paleolit étrend kutatója. Na most maga a vizsgálati anyag tudományos közlés előtt áll, de bemutatásra került egy tudományos szimpóziumon, mégpedig ezen a itt látható Ancestral Health Society szimpóziumon. Ez egy amerikai evolúciós orvostudományi társaságnak a szimpóziuma. Hogyha valakit érdekel, akkor föl lehet keresni ezt a honlapot, és ezt is nagyon más érdekes előadásokat is meg lehet itt hallgatni. Ugye a túlsúlyosság tudjuk, hogy egy népegészségügyi probléma, egy nagyon komoly probléma. Ez a felső ábra itt azt mutatja, hogy a 70-es évektől kezdve a túlsúlyosoknak az aránya folyamatosan nő az Egyesült Államokban, nem csak az Egyesült Államokban, de ott nagyon. Minden korosztályban, férfiakban és nőkben egyaránt. Itt az alsó ábrákon pedig azt látni, hogy a túlsúlyosság növekedésével, azaz a BMI-nek a növekedésével együtt nő a 2-es típusú cukorbetegségnek az előfordulása, az epekövesség, a magas vérnyomás és a szív- és érrendszeri betegségek előfordulása. Tudjuk azt, hogyha valakinél fennáll a 2-es típusú cukorbetegség, a magas vérnyomás, illetve szív- és érrendszeri betegség, akkor ő sokkal nagyobb valószínűséggel fog vesebetegséget is kapni. És ezen az ábrán azt látjuk, hogy minél magasabb valakinek a vérnyomása, annál nagyobb valószínűséggel alakul ki a végstádiumú vesebetegség, illetve annál hamarabb szorul az illető dialízisre, annak érdekében, hogy életben tudják tartani. Tehát ugye látszik, hogy itt a meredekebb görbék tartoznak a magas vérnyomáshoz. És a következő ábrán pedig azt látható, hogy az Egyesült Államokban
a végstádiumú vesebetegségnek a kezelése a legnagyobb önálló egészségügyi tételnek számít. És ez ráadásul évről évre növekedik. Tehát mindenki tudja, hogy ezt az egész problémakört jobb lenne megelőzni, a gyökerénél kezelni. Hogyan is lehetne ezt elérni? Ugye úgy lehetne elérni, hogy csökkentjük a cukorbetegséget, a magas vérnyomást, illetve a savbázis egyensúlynak a beállításával. A savbázis egyensúly beállítása az a vesének egy nagyon speciális funkciója, és éppen ezért a vesespecialista azt mondja, hogy az ideális étrendnek olyannak kell lenni, ami támogatja a savbázis egyensúlyt, és kicsit lúgos irányba tolja el a szervezetnek a kémhatását. Na most, hogyha megnézzük ehhez képest, hogy néz ki egy átlagos amerikai ember napi kalóriabevitele, akkor azt látjuk, hogy a kalóriabevitel 75%-a savasodást okozó élelmiszerekből áll össze. Ezek itt a sárgával jelölt élelmiszerek, ezek a sajt és a tejtermékek, a gabonafélék, a hüvelyesek és az RDMP-nek nevezett táplálékcsoport, ami ugye annak a rövidítése, hogy magas energiatartalmú, alacsony tápértékű élelmiszerek csoportja. Ide tartoznak a chipsek és egyéb kifejezetten egészségtelen élelmiszerek. Na most, hogyha ezeket kivesszük a táplálkozásból és behelyettesítjük az összes többivel, akkor már is a paleolit táplálkozásnál vagyunk. Most ez ugye azt mutatja, hogy egy veselspecialista a savbázis irányból hogy jut el a paleolit táplálkozáshoz, de más módokon is el lehet ide jutni. És ugye a paleolit táplálkozás az a fehérje, szénhidrát és zsír összetétel szempontjából az alacsony szénhidrát diétákhoz áll közel, és igen jelentős mértékben különbözik az átlagos amerikai étrendtől, mert hogy avval összehasonlítva több fehérjét tartalmaz, kevesebb szénhidrátot és több zsírt. De ugye a paleónak tudjuk, hogy nem ezek a fő ismertetőjegyei, hanem az, hogy a paleolit egy olyan táplálkozás, amiben hiányoznak a tej és tejtermékek, a gabonafélék, a keményítő tartalmú zöldségek, valamint a hüvelyesek. Azt hiszem, ezt itt mindenki tudja, ez csak ismétlés volt. És akkor rátérve arra a vizsgálatra, ami ugye a központi témája ennek az előadásnak, itt az ADA és a paleolit étrendnek a 2-es típusú cukorbetegségre gyakorolt hatását hasonlították össze. És ez az ADA étrend, ez az amerikai diabétesztársaságnak a rövidítése. Ugye ők ajánlanak egy cukorbetegség étrendet, és ezt a táplálékpiramist is az ő honlapjukról töltöttem le. Most ha ezt jobban megnézzük, akkor tulajdonképpen azt látjuk, hogy ez az égvilágon semmiben nem különbözik attól a hivatalos táplálékpiramistól, amit ajánlanak. És ezt meg is erősítik itt a honlapon, itt láthatóan. Itt azt írják, hogy az általuk a cukorbetegeknek ajánlott étrend az tulajdonképpen nem különbözik semmiben attól, amit mint egészséges étrend bárki másnak ajánlanának. Ugye ebben a részével egyet is érthetnénk, csak abban nem értünk egyet, hogy tulajdonképpen mi is az egészséges táplálkozás. Most maga a vizsgálati elrendezés, az úgy nézett ki, hogy ez egy 21 napos vizsgálat volt. A vizsgálat alanyai 2-es típusú cukorbetegek, akik metformin kezelésben részesültek. Ők végig ellenőrzés, megfigyelés alatt voltak. A vizsgálatban szakácsok, dietetikusok és egyéb támogató személyzet vett részt. Végig főztek nekik, és minden nap ellenőrizték a súlyukat a vizsgálati alanyoknak. Na most itt a 21 napos volt maga a vizsgálat sorozat, azt megelőző 1-2 napban megtörténtek a vérvizsgálatok, vérparamétereket néztek. A vizsgálat első 7 napja, az egy rávezető étrend volt tulajdonképpen, ami valahol félúton helyezkedett el az átlagos étrend és a kísérleti étrendek között. És a második
Ezt követő 2 hétben, tehát 8 és 21 nap között a betegeket 2 csoportra osztották. Az egyik csoport